Ez a kiállítás egy felfedezésről szól leginkább, mégpedig arról a felfedezésről, hogy egy német képeslapkiadó cég, Brück und Sohn nevű családi vállalkozás 1903 és 12 között 500 képeslaphoz fotóztatta Budapestet, és ez a képanyag a család archívumában megmaradt, odaadták egy dresdai fotóarchívumnak 2005-ben, akik 18-ban digitalizálták, és Tamási Miklós, aki a Fortepának az alapító szerkesztője, nemzetközi fotóarchívumokat ezt fogta túrni magyarországi tematikájú képekért, és így találta meg ennek a dresdai Deutsche Fotothek nevű archívumnak a honlapján ezt a képanyagot, amit itthon eddig csak képeslapokon ismertük, ezt az 500 fotót, és most fel tudjuk nagyítani ezeket a képeket akár 5 méteres nagyságúra, és a legapróbb részleteket is meg tudjuk rajta nézegetni, például a Blaha Lujza téren lévő fehér nemű reklámot a hirdetőoszlopon, vagy a zálogháznak a kirakatába be tudunk nézni, és ezekből mennyi információt és apró érdekességet lehet kihámozni az értő szemnek. Tulajdonképpen Budapest a 19. század utolsó negyedében iszonytató tempóban kezdett el fejlődni. Rengeteg épület épült föl, ami nagyon high-tech volt. Tehát az akkori Erzsébet híd az 20 évig a világ legnagyobb nyílású közúti lánchídja volt, és csodájára jártak. És tulajdonképpen ez az óriási fejlődést tette fel Európa térképére Budapestet, és emiatt lett érdekes egy német képeslapkiadónak, mert ugye a polgárosodással nagyon megnőtt a turizmus is. Volt egy-két olyan hely, amit szétfényképeztetett, tehát a Gellért-hegyi panorámát azt minden irányból és kivágásban ismerjük, és ugyanígy nagyon népszerű volt még a vár, azon belül is leginkább a Halászbástya és a környéke, illetve még a liget, az, ami rendkívül, tehát a Városligeti tót azt 3D-ben lehetne modellezni a rendkívül sok képeslap alapján, ami készült. Két dolgot nézünk szerintem mi, olyan épületeket, amik ma is ikonikusak. A mai turisták is azokat az épületeket fényképezik, amiket akkor 120 éve a képeslapokhoz fényképeztek előszeretettel. Illetve hát természetesen a változást nézzük. Nekem a kedvencem az a Döbrentei téri piac, amiben egy kicsit bele lehet pillantani, amit megint csak egy ilyen időutazás. És hát ezek az épületek, ugye ezt akkoriban elbontották, hát a városatyák nem sok könnyet hullattak érte, tehát ugye ők egy gettónak tekintették, és azt a fajta romantikát, amit ma mi ismerünk a Tabánnal kapcsolatban, azt a Krudiék marketing gépezete építette ki köré, és egyébként lehet, hogy lehetett volna máshogy is bánni vele. Mindenesetre ők egy fürdővárost képzeltek el a helyére, aztán azt a világháború ezt a tervet elsodorta, és a mai napig egy közpark. Van több olyan kép, amin nem csak a nők, hanem a férfiak is napernyővel sétálnak az utcán. Egészen a 20-as évekig ciki volt barnának lenni, mert az azt jelentette, hogy az ember kint dolgozik. Egy teret azt határoz meg, hogy körülölelik az épületek, és például a Szénatér esetében nagyon jól látszik az, hogy a régi Szent János Kórház, ami ugye a mai Szénatér helyén állt tulajdonképpen, mennyire megváltoztatta a térnek a szerkezetét. Ma már nem áll a helyén semmi, csak a tér van ott. Számomra izgalmas apró részlet, hogy ahol akkor gyógyszertár működött, ott ma is patika van.